műsorunk következik. Az év első adásába köszöntöm kedves nézőinket, és megragadva az alkalmat, kellemes, boldog új évet kívánok minden kedves nézőnknek. Az év első adásába szeretném bemutatni a kedves nézőknek Gajdácsi Katát, pszichológust, akivel mozgássérültek helyzetéről, pszichológiai, lelki problémáiról fogunk beszélgetni. Épp testben, épp lélek. Mit tudunk ehhez hozzáfűzni? Ez ilyen nagyon általános kérdés. Azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy minden ember életébe elkövetkezik egy vagy több olyan időszak, amikor valamilyen gödörbe kerül. És akkor bizony nagyon fontos, hogy támasza legyen. Nagyon jó, hogyha vannak jó barátai, akik tudnak segíteni, de sokszor kevés. És ilyenkor jó, hogyha tud szakemberhez fordulni. A rehabilitációs intézetből hazatérve az ember nagyon sok problémával kell, hogy megküzdjön. A testi traumán felül lelki trauma is éri, nehéz beilleszkedni család, barátok közé. Mikor van az a pont, amikor pszichológushoz kell fordulnia, illetve a barátoknak, ismerősöknek mikor kell azt észrevenni, hogy szakemberhez kell irányítani a delikvenst? Nagyon nehéz kérdés, nagyon nehéz általánosságban elmondani, hogy mikor is következik el az a pont, az az időszak. De úgy gondolom, hogy mindenki nagyon jól érzi saját magánál, amikor már minden rossz. Amikor hiába próbálkozik kijönni egy helyzetből, mindig ugyanoda csúszik bele. Ez tényleg olyan, mint amikor ilyen sáros úton biciklivel próbálunk menni, és megvan az a kerékvágás, és abba a kerékvágásban megyünk. Ezért fontos, úgy gondolom, a szakember segítsége, mert valami más nézőpontot tud adni. Egy szakember nem fogja megoldani a helyzetet, de az, hogy ha más nézőpontból tudok ránézni a dolgokra, akkor más úton indulok el. Gondolataimba láttál, épp azt szerettem volna megkérdezni, hogy mikor van az a pont, amikor vissza lehet irányítani abba a kerékvágásba az ember, tehát gyógyszeres kezelés, esetleg csak kimondottan beszédterápia, ami hat a mozgássérültre. Hát úgy gondolom, hogy ezt kombinálva. Tehát nyilván kinek amilyen gyógyszerre szüksége van, azt szükséges megkapni, de mivel társas lények vagyunk, ezért az emberi kapcsolatok, az emberekkel való kapcsolat, és hát önmagunkkal való kapcsolat, az nagyon fontos. Mennyire tudnak megnyílni az emberek egy pszichológus előtt? Amennyire akarnak. Tehát azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy jó kapcsolat alakuljon ki a pszichológus és a kliensek között. Tehát kölcsönös elfogadás, hiszen a lelkemet teszem ki kliensként ott a másik ember elé, a pszichológus elé. Hát ezért nagyon nehéz. Szóval amennyire, hogyha a fogunk fáj, akkor nyilván fogorvoshoz indulunk el, de hogyha a lelkünk fáj, akkor nagyon nehéz egy olyan ismeretlen emberhez bemenni, hogy na most én a lelkemet ott ki akarom tenni, meg akarom mutatni. Tehát, hogy ezért a kapcsolat nagyon fontos. Behatárolható az, hogy egy terápia mennyi ideig tart, vagy hogyha tulajdonképpen valaki beleesik a gödörbe, akkor nagyon-nagyon hosszú ideig analitikusra van szüksége? Ez, hogy analitikust mondtál, különböző terápiás irányzatok vannak, és nem csak analízis, én nem foglalkozom analízissel például, de hogy nagyon nehéz azt megsatszolni, hogy mennyi időre van szükség valakinél.
Valamilyen kézzelfogható eredményről tudunk esetleg nem nevesítve, csak úgy tájékozódással elmondani a kedves nézőknek? Igen, egy nagyon... Volt egy férfi, aki alkohol problémákkal küzdött nagyon erősen, és a felesége elvált tőle, mondta, hogy ezt nem bírja már, és a férfi a vonat alá esett, mindkét lábát levágta a vonat, és nagyon nehéz lelki állapotba került, és egy hosszabb időszak alatt nagyon fontos volt az is, hogy a felesége visszament hozzá, mellette állt, támogatta, de hogy olyan változás következett be nála, hogy azt mondta, hogy nem bánja a lábát, mert hogy a kapcsolata megjavult. Lehet, hogy nehéz elhinni, de hogy sokszor a lelkünk fontosabb. Ez egy nagyon szép példa, de ebben a pszichológusnak mekkora szerepe volt? Valamekkora szerepe volt a pszichológusnak, mert pszichológushoz is járt ez az illető. Tehát akkor nyugodtan forduljunk problémáinkkal a pszichológushoz, hogyha valaki úgy érzi, hogy a barátok, illetve a magány már tovább, illetve még plusz a mozgássérültség problémát okoz a lelkében. Én azt gondolom, hogy nagyon sok segítséget kaphatnak, igen. De mondom, ez a kapcsolat kérdése. Tehát először is lépni kell, igényelni kell. Fontos, hogy valaki tudjon elindulni ebbe az irányba, és hogyha megtalálják a kapcsolatot, akkor nagyon nagy segítség lehet. Tehát, hogyha kialakul egy olyan intim kapcsolat a pszichológus és a páciens között, akkor nagyon nagy segítségre számít. Köszönöm szépen a beszélgetést, és nagyon sok sikert kívánok további munkádhoz. Köszönöm szépen.